Sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Marci vagyok. Azért van rajtam ez a nyakmerevítő, mert ezen az oldalon bal oldalt így valahogy meghúzódott, vagy nem tudom, és rohadtul fáj, és ez azért van rajtam, hogy akkor nem annyira fáj meg, hogy így egyenesen tartja. Ez nem lerókázva van itt, hanem kaja belement, és nem jön ki belőle, szóval király, de nem lerókázva van, szóval ne higgyétek azt. Van egy ilyen tökre jó kis bögre-szeriségem, ami melegen tartja a teát. Tök jó. Kinyitom. Nice. Nem nice, azt hittem gőzölögni fog. Kommentbe írjátok, hogy #ripgőzölgés. Holnap dolgozatot írok nyelvtanból az igékből, de viszonylag jól megy, szóval nem kell rá nagyon sokat tanulni. Rage el a fiatal emberke. Az ige olyan cselekvés, történés, létezés jelentő szó, amely mindig kifejezi a cselekvés módját és idejét, a cselekvő számát és személyét, és utalhat a tárgyra is. Cselekvés jelentő az ige, hogy a cselekvés függ a cselekvő akaratától, a történés nem függ a cselekvő akaratától, a létezés kifejező igék a cselekvő létét vagy nem létét fejezik ki. Például van, vagyok, vagy, vagyunk, volt, lesz, nincs, nincsenek, sincs, sincsenek, él, létezik, stb. Az igemódok a beszélőnek, illetve a beszédbeli szereplőnek a cselekvéshez, történéshez, létezéshez való aktuális, időszeri viszonyát fejezi ki. A magyar nyelvben 3 igemódot különböztethetünk meg: kijelentő, feltételes és felszólító. Az igék módjelei a következők: kijelentő mód, semmi; feltételes mód, nané, felszólító mód, jé. A sulinak vége is. Ennek örömére tolok egy Royal Savage debet, ilyen. Mi van? De így normális debet, így, de értelmes vagyok. Mostanában ezt az epres tejitalt szoktam inni, és nice, tehát hogy rohadt finom, de tényleg is ilyen rózsaszín színe van, de nice, szóval. Ez nem volt kamu, srácok, tehát tényleg eskü, ez full igaz volt, de most komolyan, tehát így megállítottam, eskü, meg minden, szóval easy. A hét első napjának vége, azaz a hétfőnek, holnap kedd lesz, megyünk fogászatra, onnan fogok jelentkezni, de ma már nem fogok videózni, mert nem csinálok körülbelül semmit. Hétfő van, most indultunk el a fogászatra. Itt vannak ilyen potyogós, vagy milyen hogyha rálépsz, akkor így kipattogzik növényszerűség. Teszteljük. Nem bírok rálépni, na ott van. De nem pattog. Nem áll. Ott pakolják a spáros árut. Holnap lesz a suliba az utolsó nap, és volt nálunk ilyen húzás, hogy egymás neveit kihúztuk, és akkor azt utolsó napon, karácsonyra így megajándékozod, és akkor ez lesz így tőled az ő karácsonyi ajándéka. És én egy fiút húztam ki, és most ezt az ő csomagját fogom összeállítani. És most igazából ezeket a dolgokat fogom nektek megmutatni, illetve hogy én mit fogok neki adni. Adok neki egy ilyen kutyás noteszt. Igazából szereti a kutyákat, őnek is egy ilyesfajta kutyája van, meg ez tök cuki, meg minden. Van egy ilyen mikulásos gyertyatartó, vagy mi ez, és ide kell belerakni a gyertyát, csak nem volt itthon hozzá a gyertya, szóval az úgy oké. Egy pár ez ilyen kólás cukor, 3 darab, ez pedig egy ilyen rohadt finom rágó, én már ettem ilyet, és szerintem rohadt finom. A következő az én egyik kedvencem, ez a Cheetos ketchupos chips, ilyen kis stickekbe, és rohadt finom, tehát én imádom. Még van 2 darab ilyen
XL-es porcsoki. Van még itt egy Milka Oreo, ami nagyon finom. És van még itt egy ilyen sárkos gumicukor, ami szintén rohadt finom. Tehát nagyjából amúgy csak édességekből áll ez a csomag, de most nem, tehát gondolkoztam rajta, hogy mit vegyek neki, vagy készítsek, de semmire nem jutottam, szóval inkább ilyen édességeket vettem neki, meg ugye ezt a kettő dolgot. És az utolsó, az pedig az ő kutyájának vettem, valami egészséges cucc, vagy nem tudom, mindegy, szóval valami kutyakaja, vagy akármi. És elrontottam, mert nem az utolsó cucc volt ez, hanem az utolsó cucc, az egy innivaló Powerade sportital, és rohadt finom, és rohadt jó. Szóval ez a kis összeállítás fog belemenni ebbe a cipős dobozba, és majd becsomagolom. Szépen becsomagoltam ilyen tök cuki mikulásos cuccba. Vége van a sulinak! Megvolt a suliban ez az ajándék átadás kapás cucli. Én is kaptam ajándékot, köszönöm szépen. És ugye odaadtam annak a fiúnak az ajándékot, és örült neki, meg minden. Mondta, hogy a kutyaka is tök jó ötlet, hogy majd a kutyának fogja adni, amikor tanítja ilyen jutalomfalatnak. Szóval igazából tökre örültem neki, hogy egy olyan dolgot tudtam neki adni, aminek igazából ő is örült. Rengetegen nem tudnak ezen a kérdésen dönteni, hogy adni, vagy pedig kapni. Most hát én őszintén elmondom, kapni is nagyon imádok, tehát tényleg, hogyha olyan dolgot kapok, aminek tényleg örülök, és akkor én tényleg nagyon tudok neki örülni, meg minden. De adni igazából azért szeretek jobban, mert amikor te mondjuk elkészítesz neki valamit, vagy veszel valamit, és látod, hogy annak az egésznek van értelme, tehát, hogy mondjuk adsz neki egy ajándékot, és látod, hogy örül, akkor az valahol így megnyugtat, és attól nagyon boldog tudok lenni. Szóval én így igazából adni jobban szeretek, mint kapni, vagy igazából így körülbelül egyenlő a kettő. De vannak olyan pillanatok, amikor adni szerintem jobb az életben. És elérkeztünk ennek a videónak a végéhez. Hogyha tetszett a videó, akkor azt jelezzétek nekem egy lájkkal, valamint hogyha még nem vagytok feliratkozva, akkor azt is nyugodtan nyomjatok rá, nem haragudok érte. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!